Üdvözöljük! Külföldön él és Magyarországról követeléskezelő kereste fel. Végrehajtással fenyegetik Magyarország határain kívül. Egyre több esetben keresik fel követeléskezelők a külföldön élő magyarokat gyakran vitatott, elévült követelésekkel kapcsolatban, és fenyegetik végrehajtási eljárás megindításával. Tudjuk, mit érez, ne csüggedjen, a legjobb helyen jár. Idegen országban az ilyen jogi helyzetek még inkább nyomasztóak, ha nincs szakszerű segítség. De van megoldás. Irodánk felvállalja a külföldön élő magyarok adósságszakértői képviseletét 2015 óta. Meghatalmazottként teljes körűen, megbízhatóan látjuk el képviseletét, akár követeléskezelőnél, végrehajtónál, közjegyzőnél, bíróságon vagy más hatóságnál. Megvizsgáljuk és érvényesítjük az elévülést. Amennyiben a követelés nem évült el, az adósság csökkentésével peren kívüli egyezséget kötünk, akár végrehajtás alatt is. Amíg ön külföldön éli normális életét, mi itthon elvégezzük azt a feladatot, ami önnek a legnagyobb terhet jelenti, a végleges adósságrendezést. Megbízhat minket személyesen vagy online. Csupán egy megrendelő lapot kell kitöltenie weboldalunkon, és azonnal munkához látunk. Számos országból képviseltük már ügyfeleink érdekeit sikeresen. A fizikai távolság számunkra semmilyen akadályt nem jelent. 2012 óta folyamatosan állunk ügyfeleink rendelkezésére. www.bankihitelkárosultak.com